Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni. Neki is kezdünk akkor. Mi a jelenlegi, a mai energia? Szóval mi van vele ez a kérdés? Mi az, amit ma megtudhatunk erről a szeretett személyről? Mit tudhatunk meg róla? Szomorú, mert lehet, hogy megígért egy találkozást, lehet, hogy megbeszéltétek, de nem tudja tartani magát hozzá, vagy ö, csak ő szeretett volna. Lehet, hogy ő magában ígérte meg ezt, hogy na akkor ekkor biztos elmegyek, na akkor szóval úgy lesz és kész. És akkor hát most úgy tűnik, hogy mégsem jön össze, na de megnézzük, hogy mi ez az ellenség itt. Milyen akadályok akadályozzák őt. Mi az, ami őt most akadályozza? Az őszinte megnyilvánulás. Lehetséges, hogy ő saját magának sem mer bevallani a valódi igazi vágyait, hogy mit akar ő itten, vagy a találkozásban, vagy neked nem meri elmondani. Egyeseknél az is lehet, hogy nem meri elmondani azt, hogy ő nem akar tőle többet csak, mint egy ilyen röpke légyottot, hogy ő nem is akart itt ebből komoly kapcsolatot, hanem ezt szeretné továbbra is fenntartani, és elképzelhető, hogy tapasztalta már nálad azt, hogy te nem így gondolod, és tudja, hogyha legközelebb megy, vagy legközelebb találkoztok, akkor erre bizony ezen el kell beszélgetnetek, vagy el szeretnél vele beszélgetni, és ő ezt nem áll készen erre, azt hiszem. Ez lehet a legnagyobb félelme, hogy őszintén kellene valamiről beszélni, amit pillanatnyilag ő nem szeretne. Na nézzük itt ezt a találkozást. A látogatásra kérnék szépen. Hát ezt azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy ő lehet, hogy nem beszélne erről még, nem szívesen mondaná ezt ki, hogy ő egyelőre nem akar tőle többet, nem akar ebből egy valódi, hosszú távú elkötelezett párkapcsolatot, hanem ő csak egy ilyen érezzük magunkat jól féle kapcsolódást, függetlenül attól, hogy valójában mit is érez ő a szíve mélyén, mégis más gondol. Na és akkor még a fájdalomra is kérnék szépen, a szomorúságra. Na, ez az a hitrendszer, amiről nem nagyon akarunk tudomást venni. Általában, amikor a külvilágnak, a családi mintáknak, a rokonok, az ismerősök elvárásainak akarunk megfelelni, akkor szoktunk ilyet csinálni, hogy belül sír a lelkünk, de mi mégis úgy gondoljuk, hogy az a helyes, amit tőlünk elvárnak, és mert hát ők jobban tudják, mert hát ők többen vannak, és többen mondják ugyanazt, és például amikor sokszor mondják azt valakire, hogy ő rossz ember, akkor az előbb-utóbb például ő maga is elhiszi, hogy rossz ember, pedig csak lehet, hogy arról van szó, hogy ő egy teljesen más tudatszinten lévő valaki. És a többiek meg nem értik, hogy ő mit csinál, és minden dolga félre sikerül, tehát hogy itt ilyen dolgokat érzékelek a háttérben, hogy lemond rólad, de azért, mert hogy vannak olyanok, akik meggyőzik arról, hogy neki hol a helye.
Na megnézzük akkor, hogy egyébként hogyan gondol rád. Hogyan gondol a nézőre ez a szeretett kedves, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak. Alig várja már, hogy lehetőségetek legyen együtt lenni, mert ugye a gondolatainál elsőként mindjárt te jelentél meg, az is, hogy távol vagytok egymástól, de amikor ő úgy valóban őszinte mer magával lenni, akkor ő bevallja azt, hogy minden vágya és reménye az, hogy egyszer csak hopp, ott találom magam és vele vagyok. Na megnézzük azt, hogy mi ez a távolság. A katonatisztre kérnék szépen. Itt arról is lehet szó, hogy azért is kell külön lennetek, mert hogy ő itt bizonytalankodik. Még nincs meg benne az az eltökéltség, ami egy új kezdethez kellene. És ez mondjuk így, hogy úgy energetikailag leginkább ez ami nincs meg benne, és akkor ennek megfelelően nem is tudnak úgy alakulni a dolgok, hogy összejöjjön a találkozás, vagy hogy együtt legyetek. Például akik az Ikerlánknak nevezett folyamatban vannak, az ő esetükben szokott ez igazából előfordulni, ahogy az égiek, ahogy szoktam mondani, valamilyen mérővel mérik az energiákat, és hogyha nem üti meg azt a szintet, egyik vagy másik, vagy egyik sem, fél sem, akkor nem engednek meg találkozásokat, és bizony itt is lehet például ilyenről szó, vagy hasonló helyzetben, mert hogy egy normál párkapcsolattól az ikellán kapcsolódást az különbözteti meg leginkább, hogy ott visszafordíthatatlan folyamat veszi kezdetét, amikor náluk aktiválódik az az energia. A többi kapcsolatban is lehetnek nyomokban ugyanolyan minták, csak a másiknak az a másik síkon zajlik, jelentős része a kapcsolódásnak, és a fizikai síkon pedig látványra hasonló dolgok történnek, de a kettő az nagyon eltér a háttér szempontjából. Megnézzük még itt az özvegy férfit, hogy itt erről mit tudhatunk meg. Hát lehet ő neki a háttérben egy olyan személy, aki duruzsol állandóan a fülőjébe, aki nem akarja, hogy ő önállósodjon. Láttam már nagyon sok ilyen karmikus kapcsolódást, ahol két ember direkt azért lesz férj-feleség, kerül párkapcsolatba, hogy azokat egymásnak okozott mély sérüléseket végre képesek legyenek megoldani, és nem csak olyan módon, hogy elválunk, mert ugye nagyon sokan vannak, hogy utána sem tudnak elszakadni, hanem olyan módon, hogy az egyiknek legalább el kell kezdeni szellemi szinten emelkedni, tudatosságában, és akkor tudja teljesen maga mögött hagyni ezt a kapcsolatot. Csak akkor és csak és kizárólag akkor, amikor valamelyik őjük elkezd tudatosan
mert hogy ameddig ez nem történik meg, addig folyamatosan érzékelni fogja a másik bántását, amit itt is látunk. Tehát, hogy a legnagyobb akadálya itt ennek a szeretett személynek a gondolati világában az az, hogy van egy van egy kapcsolat, vagy van egy hitrendszer, amit a családjából hoz, és az tele van olyan félelmekkel, hogy mi minden akadályozza meg az ő életét, és erre minden nap talál bizonyítékot újra és újra. Na, és ebből az energiából nem lehet másképp kikeveredni, csak tudatszintemelkedéssel, rezgés szintemelkedéssel, ami úgy kezdődik, ugye már nagyon sokszor mondtam, hogy minden reggel és este találjunk valamit arra, hogy hálásak vagyunk az életünkben a legbagatelebb dologra, a legegyértelműbb dologért is hálásak lehetünk. A lényeg itt nem az, hanem hogy tiszta szívből tudjunk hálásak lenni, és ezzel olyan energiákat indítunk be, ami aztán majd későbbiekben kihat az életünk más területeire is. Ezt nem baj, hogy bugyutának tartjuk, nem baj, hogy hülyeségnek gondoljuk. Amikor az ember kétségbe van esve, na olyankor szokott legyinteni arra, hogy hát jó van, akkor már próbáljuk meg, hát ettől rosszabb már tényleg nem történhet, vagy ha mégis, ez is akkor aztán már végképp mindegy, hogy mi történik. Szóval amikor a minden mindegy állapotába eljutunk, akkor szokták kipróbálni ezt, de akkor sem mindig. Szóval, hogy csak ennyit kell csinálni, hogy legyünk hálásak, keressünk két dolgot, amiért mindig hálásak tudunk lenni, és őszintén és tiszta szívből. Én most itt, ha ő itt lenne a gondolataiban, és ezt a hosszú-hosszú, nehéz gondolatvilágot akarnám feloldani, akkor ezt tanácsolnám neki. Megnézzük akkor, hogy milyen érzésekkel van a néző iránt ez a szeretett személy. Hát ugye láttuk azt, hogy a gondolatai ráirányulnak elsősorban, legelőször. Milyen érzések vannak benne a nézővel kapcsolatosan? Mit érez? Mit érez a nézővel kapcsolatban? Mit érez ő? Hát reménytelenséget. És lehet, hogy korábban nem így élte meg a kettőtök kapcsolatát, de mégis valamiféle hatalmas reménytelenséget él meg. A tekintetben is, hogyha ti találkoznátok, akkor az tényleg jó lenne, tényleg megváltoztatná az ő világát, az ő életét, mert hogy bele van süppedve a reménytelenségbe, a reményvesztettségbe. A halálra kérnék szépen itt. Lehet, hogy múltbeli kapcsolati minták azok, amelyek ennek a jelentős változtatására volna szüksége, és akkor itt visszautalok arra, amit az előbb mondtam, mint a hála gyakorlatot, mint a rezgésszint emelő gyakorlatot. Nem kell bonyolult nagy dolgokra gondolni, a világunk bonyolult, és minden összefügg mindennel, ez igaz. Éppen ezért olyant kell keresni, ami mindegyikre hatással van, már pedig a hála rezgése az egy olyan magas rezgés szint, ami mindent is képes megmozgatni, megváltoztatni, és ezért tud ez hatékony lenni, ezért javaslom én ezt csinálni. Én, ahogy szoktam néha mesélni arról, hogy velem minden történtek meg, én tudom, hogy én amióta ebben az energiában élek, illetve alkalmazom ezt, én nekem teljesen megváltozott az életem, és nem olyan módon, ahogyan azt most gondolják, hogy akkor csili-vili palotába él az ember, hanem egyszerűen megtanulja
elfogadni úgy az életet, és hogy nem érzi rosszul magát benne, és valójában itt erről lenne szó. Neki csak ennyire volna szüksége, hogy ne a dolgok rossz oldalát lássa, hanem a jót. Ezt viszont ezzel a hála gyakorlattal tutira meg lehet csinálni, viszonylag hamar, 1-2 hónapon belül nagy változás lehet. Karácsony előtt már ott novemberben volt egy ilyen ösztönzésem, hogy minél többen kezdjenek bele. Nem tudom, hogy ki csinálta, ki nem. Örülnék, hogyha visszajeleznétek, hogy valaki belekezdett és hogy milyen eredményt tapasztalt, hogy végigcsinálta a 3-4 hetet, mert azért ezt tudni kell, hogy nem egy nap alatt jön. Amikor már az embernek változik a tudatszintje, akkor sokkal gyorsabban történik, de amikor még ilyen nagyon rosszul élem meg a dolgaimat, ilyen állapotban vagyok, azért ott kell 1-2 hónap, és ez ilyen nagyon kitartás. És ezzel együtt azt is nézik a föntiek, az égiek, az energiák, hogy mennyire komoly a szándékunk. És ez nagyon fontos. Hogyha 1 hét után abba hagyjuk, és nem csinálunk dolgokat, akkor azt mondják, hogy ja, hát akkor minek tegyünk bele mi energiát, ha ő sem tesz. És ez itt nagyon fontos. Na, megnézzük a veszteséget, hogy miért van így maga alatt, érzésvilág szempontjából. Egész egyszerűen olyan berögzülései vannak, hogy nem hiszi el azt, hogy ezen bárki vagy bármi változtathat. Nincsen meg benne a teremtőbe vetett hit, hogy a teremtő az olyan csodákat tud csinálni, amit emberi ésszel el sem tudunk képzelni. És ez az, ami miatt ő ott van ebben a mocsárban, az ő gondolatainak és érzéseinek a mocsonában, és nem érzi azt a szépet, amire végül is ott van benne, mert láttuk az előbb a gondolatainál is megjelent, és ott állandóan a másik, vagyis az egyéb körülményekre mutogat. Veled kapcsolatban azt javaslom, hogy csináld te. És akkor, ha valóban van köztetek kapcsolat, akkor ez átmegy neki. Ennyit meg lehet tenni a másikért, ha valóban szeretjük őt, és akkor tudunk a másikért ennyit tenni. Vagy ha itt mondjuk valaki van így ilyen szituációban, akkor neki is ezt javaslom, hogy kezdje el, és ne legyen türelmetlen, ugye nagyon sok videóban lehet hallani, hogy a türelem, de alapvetően ez nagyon fontos. Tehát hogyan elmondtam az előbb, hogy lehet úgy imádkozni, hogy de én most szeretném Istenem, meg hogy ezt csináld meg Istenem, meg mit kérek még. Ezt lehet elsorolni, de hát mint ahogy azt is szoktam mondani, hogy az égi világ nem azért van, hogy a mi kívánságainkat, mint egy varázsló teljesítse. Nem, mi azért nem azért születünk, és ők nem azért vannak, ezért ők megbizonyosodnak a szándékaink komolysága felől, és ehhez idő kell és türelem, mire válaszolnak rá, és úgy gondolják, érzékelik azt az energiaváltozást, ami ehhez szükséges, és nem a beszédünk a lényeg, hanem az, hogy mi hogyan változunk belülről energetikailag. Ahogy szokták mondani, meg a Bibliában is van, hogy a mennyországba bejutás előtt lemérik az ember szívét vagy lelkét is, és megmérik, hogy könnyűnek találtatik-e, vagy igaznak. Úgyhogy ez is így zajlik minden egyes ilyen beavatkozásnál, azért még ha nem is ugyanaz a személy, de ugyanolyan módszerrel nézik meg azt, hogy mit akarunk mi valójában. Tiszta szívből, vagy csak az emberi gyarlóságunknak az önfényezéséhez kérjük a segítséget, akkor hát nem biztos, hogy fog jönni. Megnézzük akkor, hogy mi fog jönni. Nálatok. Mi az, amire
számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben ettől a szeretett szemétől? Mire számíthat a néző ettől a szeretett szemétől? Mire számíthat? Nem biztos, hogy olyan örömteli események következnek, mint amire vágynál pillanatnyilag, mert abba esetleg az örömbe öröm is vegyül, tehát, hogy nem lesz fenékig tejfel az élet. Mit jelent itt az özvegyasszony? Mert bár bele szédül már, annyit gondolkodik abba, hogy hogyan tudnátok találkozni, hogyan lehetne ezeket a találkozásokat stabilizálni, mégis azt gondolom, hogy vagy azért, mert nem tud összejönni a találkozás, vagy nem úgy tud összejönni, ahogy az jó lenne. Ugye az előbb is volt már erre utalás, hogy az sem lesz tökéletes, de itt is az, hogy ahogyan mindkettőtök megéli ezt a következő néhány napot, az bizony nem lesz problémamentes. Na, a veszteségre kérnék szépen. Múltban is lehettek már köztetek olyan szituációk, amelyek így hirtelen megjelentek újra, és problémát okoztak. Na most erre az jön itt közbe, hogy akkor ezeket éppen ideje lenne már megoldani, hogy ne jelentkezzenek újra. Lehet, hogy ez mindkettőtökben van olyan félelem, hogy jaj, csak nehogy így legyen, ahogy akkor meg akkor volt. Na most, ha ilyen gondolat jön, akkor ezt megint javaslom kicserélni arra, tudatosan úgy gondolni, hogy jaj, bár csak így lenne. Tehát, hogyha ilyen gondolat van, ezt le kell cserélni, ezt ami jönne ösztönösen belőled, arra, hogy bár csak mi lenne. És ez nem imádság, a kettő nem ugyanaz. Kívánni lehet, vágyakat megfogalmazni lehet, de a teremtőt és az égi segítőket ilyenekkel bombázni, azt talán nem, mert az úgy nem biztos, hogy úgy gondolják ők is, ahogyan mi gondoljuk, és akkor megint csak bizonyságot nyerünk arra, hogy na ugye ők sem csinálnak, ők sem segítenek, és az csak erősíti a bennünk a negativizmust, viszont ha átfordítjuk azt, hogy bárcsak ez lenne, és az égiek meg segítjenek úgy, ahogy ők gondolják, akkor ők majd tudják, hogy mit szeretnénk, és akkor ha az belefér abba a nagy egészbe, ami az ő feladatuk, hogy figyeljék, akkor majd úgy is teljesítik. Köszönöm, hogy itt vagytok, és nézitek a videót, és remélem, hogy ezekkel tudok segíteni, mert ez nagyon-nagyon fontos minden szempontból. Az egész családra hatással vannak a mi megéléseink, még akkor is, hogyha nem velük kapcsolatosak ezek a kívánságok. Ezt próbálom továbbadni, vagy átadni a videóimban. Köszönöm a kommenteket is, és ha megírjátok azt is, hogy megkísérletek-e, vagy beleálltok-e ebbe, amit javaslok, próbáltok-e ezen változtatni. Köszönöm, ha megírjátok, és a leírásban található elérhetőségen tudtok megkeresni engem, és ott tudtok például, ha tetszik a videó,
akkor tettem be a legaljára, a leírás legaljára egy olyan linket, ahol egy kávé erejéig akár honorálni is tudjátok ezt, de így is köszönöm, hogy nézitek, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!